Hello, sziasztok! Ebben a videóban azt szeretném megmutatni, hogy a network-easyfbpost.com-on regisztrált felhasználói fiókunkat hogyan kell összekötni az Automata szoftverrel. Először is be kell írni a böngészőbe, hogy transfer.easyfbpost.com. Ütünk egy entert, majd bejelentkezünk azzal a felhasználói fiókkal, azzal a felhasználói névvel és jelszóval, amit a network.easyfbpost.com-on regisztráltunk. Jó. Miután bejelentkeztünk, találkozni fogunk elsősorban egy segítő útmutató videóval, amit érdemes a transferelés előtt végignézni. Miután ezt megtekintettük, a Next-re kattintunk, és itt látható, hogy milyen csomaggal rendelkezünk, tehát látható a regisztrált felhasználói nevünk, a csomagunk, és itt megadjuk azt a jelszót, amivel majd a szoftverbe, a szoftver oldalon fogunk bejelentkezni. Én itt javaslom ugyanazt a jelszót megadni, amit a network.easyfbpost.com-on regisztráltunk. Természetesen meg kell ismételni a jelszót, ezzel a program le is ellenőrzi azt, hogy nem ütöttünk el véletlenül egy karaktert. Itt a Next-re tovább kattintunk, és le kell generálni egy Facebook ID-t. Ezért ide kell kattintani Get My Facebook ID. Egy előugró ablakban meg fog jelenni nekünk, ahova majd az applicationnek az ID és az applicationnek a secret kódját kell beütni, és itt találunk angol nyelven egy útmutatót arra vonatkozólag, hogy hogyan kell ezt a Facebook appet létrehozni. Itt szintén fogunk találni egy segítő videót ezzel kapcsolatosan. Természetesen be kell jelentkezni a Facebook fiókunkba, amihez hozzá szeretnénk rendelni ezt az application-t. Én már ezt megtettem, ezért a developersfacebook.com-ra kattintok, ide kattintok. Meg fog nyílni a böngészőmbe egy új ablak. Itt az Apps-re a fenti menüben kell kattintani, és a Create a New App-re. Ha még soha nem adtunk hozzá application-t, ehhez a Facebook egy rövid regisztrációt fog kérni. Ezt most én nem tudom már megmutatni, mert én már ehhez a fiókomhoz korábban adtam appeket. Ezért én a Create New App-re kattintok, és elnevezem a display néven az application-ömnek a nevét EasyFBpost-ra. Illetve FB-t azt nem használom, csak a EasyPost-ot. Majd a kategóriánál kiválasztom az alkalmazások oldalakra. És a Create App-re kattintok. Meg kell adni a fenti képen látható szöveget, hogyha ezt nem tudjuk elolvasni, akkor itt kérhetünk egy újat. Én most ezzel megpróbálkozom. Jó, ezzel létrehoztuk az application-ünket. Itt a settingre kell kattintani először is, meg kell adni a paramétereket, méghozzá az app doménját. Az app doménját az felugró ablakban itt megtaláljuk, a share easyfbpost.com-ot csak másolni kell. Jó? Majd hozzáadjuk az application-nél, a plusz add platformnál a website-ot is. A website-nak az elérhetőségét szintén itt megtaláljuk, ez http share.easyfbpost.com lesz, megegyezik a
appnek a domain nevével annyi különbséggel, hogy http :// jellel kell, hogy kezdődjön. A kontakt e-mailnél megadjuk a Facebook bejelentkezési e-mail címünket. És elmentjük ezt az applikációt. Ezt követően be kell kapcsolni az applikációt a Status and Review-ra kattintva, és itt a No mellett ezt Yes-re kell állítani, ez a fehér mező kattintható. Konfirmálni kell, megerősíteni kell, és ezzel, miután minden zölden fog világítani, be van kapcsolva ez az application. Itt a dashboardra kell kattintani, és láthatóvá kell tenni az app secret kódját. Itt a sorra kell kattintani, és nekünk erre a két számra van szükségünk ahhoz, hogy a Facebook ID-t legeneráljuk. Először másolom az app ID-ját, bemásolom ide, majd az app secret kódját, ezt pedig bemásolom a secret helyére, és rákattintok a Get My ID-ra. Ezután a Get My Facebook ID-ra. Itt meg fogja kérdezni tőlem, hogy milyen jogosultságokat adok ennek az applikációnak. Az elsőnél a csoportjaimat hozzáférését kéri, illetve a profilomnak a hozzáférését, a hírekhez, stb. Leokézom. Majd a következő lépésben a láthatóságát kéri az applikációnak, hogy kik láthatják a szoftver által megosztott bejegyzéseket. Alaphelyzetben a Friends-en van, de itt muszáj a publicra tenni, a nyilvánosra tenni, hiszen akkor csak a barátaim láthatnák a bejegyzéseket. Leokézom, és a harmadik kérdés is oké. Majd ezt követően megkapom a Facebook ID számát, ezt a számot másolni kell. Ezt a számot kell másolnom, méghozzá az IFBP transfer panelen ide. Tehát ezt ide kellett bemásolni, ezt a számot. Majd a Next-re kattintok, Start transferit rákérdez még egyszer, és rákattintok a transferelés megkezdéséhez. Ezzel a transferelésem készen is van, készen állunk az első bejelentkezéshez. Itt viszont még egy dolgot majd el kell végezni. Miután bejelentkeztem, a settingre kell kattintani, és ide még egyszer be kell másolni az applicationnek az ID és az applicationnek a secret kódját. Mivel most ez van kijelölve, az app secret, ezt másolom először, majd az app ID számot másolom, beillesztem, a mentésre, a Save Settingre kattintok, és a szoftver készen áll a posztolásra. Sok sikert kívánok a transfereléshez, és nagyon fontos, hogy a Facebook ID szám megfelelő módon legyen legenerálva. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!